Sziasztok! Csongi megint próbálkozik, itt vagyunk már mindjárt fél órája. Eddig csak az a kis fémdarab találtunk. Azóta a Csongi dobál, és éppen az arcomba röpültek a vízcsepek. Újra próbálkozunk, ez most egy ilyen kis próbálkozó, bejelentő videó. Mi van rajta, érzel? Aha. Valami van rajta. Ja, nehéz. Ó, várjál! Ezt már látom. Ez csőszerűség. Valami csődarab, vagy? Ez valami kerámia, nem? Ilyen kerámival bevont vas, nem? De lehet, hogy valami nagyon régi fazéknak a... Ez tényleg az oldala. Azt, várj, de az oldalában az ilyen repedések, ezek tele van ilyen kis repedésekkel. Oh. Ja, nem is olyan rossz. Nagyon Na, király. megvan a következő fogás. Kettő fogás. Nagyon sokat találtunk. Na, megint próbálkozunk egy fél órát, aztán majd torizunk. Csá. Nem fél óra. Mennyi? Akkor Amíg ki nem fogunk. Vagy nem látunk valamit, vagy amíg van nem dobom, vagy... Na. Jó, amíg nem találunk valami jót. Úgyis fogveszünk az egészet, szóval... És ez mindegy. Na, csá.